Ma egy olyan dologról szeretnék beszélni neked, ami a legtöbb embert érint a mai világban. Ez nem lenne más, mint a testi, lelki-szellemi egyensúlynak a felborulása. Mai modern világunkban minden annyira felgyorsult, minden egy karnyújtásnyira van tőlünk és mégis olyan távol. Csak pár évtizedet menjünk vissza az időben és láthatjuk, hogy azért nem mindig volt ez így. Ma ha fürödni akarsz, csak megengeded a csapot és folyik a meleg víz, hozzájutsz olyan ételekhez, amelyek létezéséről a többség pár évtizede még nem is hallott. Ma megveszel egy ruhát, amit talán nem is hordasz soha, mert meggondoltad magad és mégsem tetszik. Naphosszat a tévét vagy a számítógépet bámulod értelmetlen hülyeségeket nézve, ha tehetnéd még a WC-re is autóval mennél, megveszel olyan dolgokat, amire semmi szükséged, de te státuszszimbólumnak hiszed, magadba tömsz minden egészségtelen dolgot, legyen az étel, ital, drog, cigi vagy akármi más, és sokszor halálra dolgozod magad emiatt. És tudod mi a vicc? Az, hogy ezektől várod a boldogságot, mert azt hiszed, hogy a kényelem, a drága dolgok birtoklása, a habzsidőzsi, a határok nélküli életmód elhozza a boldogságot. Megsúgom neked, hogy nem. Idővel rájössz, és ha szerencséd van még időben, hogy nem tesz boldoggá a sok külsőség. Ezzel nem azt akarom mondani, hogy minden a mai világban az ördögtől való, hanem arra szeretném felhívni a figyelmedet, hogy húzd meg a határokat. Ha kiegyensúlyozott, boldog életre vágysz és szeretnél hosszú ideig egészséges maradni, akkor változtatni kell az életeden, mert az élet előbb-utóbb benyújtja majd a számlát. Ha mindig csak dolgozol és nem foglalkozol a pároddal, akkor ne csodálkozz, ha egy nap arra ébredsz, hogy ő már nincs ott. Ha soha nincs időd a gyerekeidre, akkor ne essen rosszul, ha majd felnőnek és ők sem vesznek rólad tudomást. Ha mindig orrvérzésig hajtod magad, ne csodálkozz, ha teljesen kiégsz és semmi örömet nem lesz már az életben. Hatalmas tévedésben élsz akkor is, ha azt hiszed, hogy minél több és minél drágább dolgokat birtokolsz, és ez határozza meg a te értékedet is. Ha csak ez okoz örömet, soha nem leszel boldog, mert mindig jobb, drágább, újabb dologra fogsz vágyni, és boldogságot csak átmeneti lesz, és te is csak egy leszel a sok boltkóros közül. Tanuld megértékelni azt, amit van. És gondold át, tényleg szükséged van-e arra, amit már megint meg akarsz venni, vagy csak pillanatnyi vigasznyújtásra kell. És az egyik legfontosabb, vigyázz az egészségedre, ugyanis könnyebb vigyázni rá, mint orvosolni a bajt. A legtöbb ember sajnos későn kap észbe, pedig legtöbbször a mi hibánk, hogy megbetegszünk. Mondok erre pár példát, ha mindig egészségtelen ételeket eszel, ne csodálkozz, ha cukorbeteg leszel, vagy érrendszeri betegségek alakulnak ki nálad. Ha még arra sem veszed a fáradtságot, hogy gyalog lemenj a boltba, ne csodálkozz, ha krónikus fáradtságban szenvedsz. És amit a legtöbben figyelmen kívül hagynak, ha soha nem pihensz, ha soha nem csinálsz olyat, ami boldoggá tesz, ha nem szállsz ki egy bántalmazó helyzetből, ne csodálkozz, ha a lelki sebeid egy idő után megbetegítik a testedet. Ez sem fog tetszeni neked, biztos vagyok benne, de a legtöbb ember, ha megbetegszik, elmegy az orvoshoz, aki előír neki valamilyen kezelést, és a beteg várja tőle a csodát. Pedig ez nem egészen így működik. Ha megbetegedtél, kérdezd meg magadtól, hogy mi miatt alakulhatott ki ez nálam, és hogyan tudnám hozzásegíteni magam a gyógyuláshoz az orvos által előírt kezelés kiegészítéseként. Gondold át, milyen életmódot folytattál, és igyekezz egészségesebben táplálkozni, mozogj minden nap egy kicsit, próbálj meg lemondani a káros szenvedélyeidről, és a lelki sebeidet próbáld meg begyógyítani, ha kell, szakember segítségével. Ne az orvostól várd a csodát, ő megteszi, amit tud, de te is vedd ki a részed a folyamatból, és meglásd, jó irányba fog változni az életed. Csak azt szerettem volna mondani neked, hogy figyelj oda arra, hogy megtaláld az egyensúlyt a munka és magánélet között, élj egészségesebb életmódot, ne az anyagi dolgoktól várd a boldogságot, mert fontosak, de önmagukban nem tesznek boldoggá, figyelj arra, hogy olyan dolgokra is legyen időd, amik valóban boldoggá tesznek, és ne hanyagold el a szeretteidet, mert előbb-utóbb meg fogod bánni. Ha erre a pár dologra odafigyelsz, garantálom, hogy kiegyensúlyozottabb lesz az életed. Neked mi a véleményed?
Ha szeretnél még hasonló tartalmakat látni, kérlek dobj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra.